Sziasztok! Én a professzor vagyok, és örülök, hogy beültetek erre a tanórámra. Ebben a videóban 20 tippet és trükköt fogok mondani és tanítani nektek a Finals nevű játékhoz. Vágjunk is bele! Első. Válaszd ki, hogy melyik karaktert fogod mainelni. Eggyel játsz, mind a hárommal, így nem kell annyi mechanikát megtanulnod, és hamarabb fogsz fejlődni. Második. Rengeteg ilyen felvehető és eldobható tároló van a pályán. Ezek a tárolók mind képességgel bírnak, hogyha eldobod őket. A vörössel lehet legtöbb dolgot csinálni, de erről majd később. Harmadik. A társaidat, ha halottak, fel tudod venni, és el tudod vinni őket máshová. Ezt én akkor alkalmaznám, amikor éppen nem tűzharcban vagyok. 4-es. Használd a gúgránátot vagy tárolót. Védekezz vele, de akár építkezhetsz is, vagy falat is tudsz építeni, ezzel magasabb helyre tudsz felmászni. 5. Nézd meg a recoilját a fegyvernek, amit mainelsz, amit használsz, és gyakorolj vele, hogy minél jobban lőj. Ne fillelj! Ne úgy válasz karaktert, hogy mind kicsi, közepes és nagy karakter legyen a csapatodban. Mindig válaszd azt, ami a mained. Sose arra játsszál, hogy meglegyen mind a 3 karakter egy csapatban. 7. Legyen fegyver mained is. Ezt már az előbb mondtam, nézd meg a fegyvered recoilját, de ehhez ki kell választani a fegyveredet. Nos, szerintem a közepes karakternél válaszd az AK-t, a kicsinél az M11-est, az alap SMG-t, és nagynál meg a 290-est. Ami ugye, hát majd meglátjátok. 8. Healelj. Ez főleg azokra vonatkozik, akik közepes karakterrel játszanak. Használd a Healing Beam-et, ez a közepes karakternek az egyik alapképessége, egy csata után vagy közben. Lehet, hogy emiatt nyertek majd csatát. Sprintelj, guggolj, ugorjál. Csináld ezeket egymás után, és meglátod, hogy sokkal gyorsabb leszel, gyorsabban tudsz egyik pontról a másikra eljutni a pályán. 10. Flashbang. Ez egy erős gránát, én ezt használom a legtöbbet, rengeteg killt lehet vele szerezni. Itt egy klip róla. Mindjárt jön a következő, de hadd kérjelek meg titeket, hogy segítsetek nekem egy feliratkozással és egy lájkkal. Ezzel jelzitek nekem, hogy jó tartalmakat csinálok és folytassam a munkát. Jelöld ki, hogy hová mész. Így a társaidat is tudni fogják, hogy hová mész, és elkerülheted azt az idegállapotot, amiben én egyszer kerültem, hogy máshova mentek a társaim, mert nem tudták hova menjenek. Hogy hova menjek. Ha kijelölöd, akkor tudni fogják, hogy te hova mész, és valószínű, hogy ők is oda fognak menni. Ez általában boltokhoz, cash-outokhoz szokott vezetni ez az út. Csapatban játsz. Ne menj egyedül a cash-outokra, várd meg a csapatodat, így több esélyed lesz. Ne menj egyedül, hogy nehogy bajod legyen. 13. A vörös tároló. Hát ezt mondtam az előbb, hogy ez később jönni fog, hát itt is van. Az első dolog, ha látsz ilyet, vidd magaddal. Maximum majd eldobod, és nem használod el egy harc közben, hogyha ellenséget látsz, de igaziból, ha ellenséget látsz, és a kezedben van, dob neki. Lőd neki, ezt a lövésgombbal tudod megnyomni, nekem a bal klik, meg hát a legtöbb embernek, és így sebződni fog rengeteget, mert ugye ez robban. És hát ugye mivel robban, ezért falakat is tudnak rombolni, én ezt szoktam inkább használni. 14. Ne ess pánikba. Ne idegeskedj, ha nem ti szerzitek meg az első cash-outot. Tudom, ez nehéz, nekem a legtöbb meccsemben általában nem mi szerezzük meg a cash-outot, de nem szoktuk feladni, és hát általában winnel jövünk ki. Emiatt. Inkább menjél be a következő volt, hát még ha nem tudod hol van a volt, akkor így nagyjából a pálya közepére menjél, így közelebb leszel a következőhöz. 15. Egyedül élsz. Sokszor van olyan, hogy egyedül élsz a csapatból, ilyenkor harcolj, és inkább menj fedezékbe, nehogy megöljenek, meghaj. 16. 1v3. Ha látsz egy csapatot, de te egyedül vagy, ne támadj rájuk. Nagy valószínűséggel meg fogsz halni, és hát az neked se lesz jó, meg a csapattársaidnak, a csapat morál romlani fog. Inkább halkan kövesd őket, így hát 1 nem fogsz meghalni, és 2 információd is lesz arról, hogy hol van az egyik csapat.
17. Robbants fel zipléneket. Igen, ezeket meg lehet semmisíteni azzal, hogyha simán ütöd őket, felrobbantod, vagy szétlövöd őket. Ezt, hogyha éppen védesz egy cash outot, akkor nagyon alkalmas megcsinálni, így nem tudnak majd utánad jönni az ellenségeid. 18. Rombolj. Ha nagy karaktert mainelsz, és játszol, akkor rombolj le minden falat, amit csak tudsz, így több nyílt terepe lesz a csapatodnak, de közben figyeljél, hogy ne tudjanak meglőni téged. 19. Csapdák. Csinálj csapdákat. 2 csapdát tudok, az egyik az, hogy ajtóhoz leteszel egy ilyen jump padet, akkor amikor próbál bejönni az ellenség, akkor így hát be lesz trappelve, ott lesz a csapdában, és hát nagyon nehéz rajta átjutni, mert pattogni fog folyamatosan. A másik ilyen csapda az, hogy hát amit látni is lehet a játék trailerében, hogy a gugranáttal befedsz egy területet, aztán kirobbantod a fölötted levő területet, ez általában fölfele szokott működni, meg hát máshol nem is. És akkor lezuhan például az ember a cash out-tól, mint ahogy a trailerben látni lehet, és így egy free kill tudtok szerezni, vagy 3 a csapatoddal. 20. Mindig tanulj. Mindig lehet mit tanulni, sosem leszel ugyanaz a játékos, mindig tanulni fogsz dolgokat, de a legkönnyebben úgy tudod, hogyha beiratkozol és nyomsz egy lájkot. Köszönöm a figyelmet, most kicsöngettek, találkozunk a következő videóban, addig is maradjatok velem, és nézzétek a csengőt.